játék. Én is nagyon mint játék. Jaj, néha Na, meg van örökítve! Hármas rajtszám, mert a kettes nem jelent meg, az én lányom nem jött. Hármassal, Bajáki Zsanna. Mama, el van kell, hogy még mindig kiméreget. Ja. Tudom, de ha Szabi már beáll... Nem áll be, Szabi. Mögé fog állni neki. 32, Óvári Andrea. 35, Krajovics Péter. 36, Udar Zsolt. 37-es nem jelent. 3, 2, 1. Rajt! Hajrá, Boton! Oké, figyelj, ho, hopp! Rajt! Hopp, menj! Menj, Dani, menjél! Kerülj ki a kéket! Neki beszólnak rádión, mikor lehet indulni? 3, 2, 1, hopp! Hopp! Rajt! Felkészül a 6-os Szent Királyi Csendre. Három, kettő, egy. Hopp! 8-as, Hudar Szabolcs! Nagyon ügyes! Hopp! 8
Jó, meg volt a fotó? Gyerek! Megüvedve a kezed. De! Szerintem Csengete a lesiklásra összpontosítsál. Gyerekeny, lány, második helyezett, Márk Zsófia. Várjál, maradjatok, mosoly! Ne ugorj le! Papucsban ne ugorj, ne ugorj. Szállottam sokat itt már ki. Indiában nagyon éles verseny volt, 5 indiai. Miért nem És a csináltok szose ízletet? bajnok ebben a kategóriában Bajáki Szabolcs. Második helyezett Óvári Luca. Álljon fel! De Oda nincs. Pali, megvetted a párat. Én évszám szerint. Légy szíves, molyagja a címén, és őszintén. I love Emu Hippit and Denise forever. I love Emu Hippit and Denise forever. Nézzek, van tudod Hello! Sziasztok! Szia, nagypapi! A főbohóc. Fizetok akkor. Bibi, egyedül hagyjam itt? Nem ismeri őt. Várj, nem! Megállni, nem megy el senki! De részekben még most is. Amíg nem... Eleget itt megállni. Ili, fel! A farkamat légy szíves! Ha feláll, le tudom. Üdvözlöm a társaságot! Tudtam én ezt, hogy lordnak születni kell. És ez ki? Piroska. Piroskának a bársony finom arcát szeretem. Az meg a fia Piroskának. Mondj valamit. Mit mondjak? Szia a kamera! Mit szólsz ehhez? Nagyon vagány! Miért nem vagy kiöltözve? És sízőnek! Words cannot express the feeling deep inside. Your fire gives me sweet inspiration. And when the morning comes, you bring light like a sunrise, sunrise. There's nothing more that I want than to touch you, to see true in your eyes. The only thing that I want is to be with you. What's the sun?
Le kell filmezni az sok szép... Akkor sem kell sorsa. 9-kor fönt kell lenni. Majd ki az, aki nevezni akarná? Mennyibe kerül? Nem megyek. Nem oda kerül. Menj el. 5 euró per film. Akkor meg miért kéne kevesebb? Mert összegyűjtött. Mondd ez a... Mondd meg, hogy ki vagy? Milyen munka? Hey! Gyerekek megijedni. Egy taps! Mondd meg, hogy ki vagy? Nem. Csengelmese vagyok, és cicának Ki vagy? Székely néni és Nyuszi királynő Hawaii-ból. Tudsz eljönni valami műsor? Ki vagy? És ő a sárga Katica. Oda nézzél! Hiszem flotozás! Hogy hívnál? Hangosan. Te ki vagy? A három testőrből D'Artagnan. Én vagy, és te ki vagy anya én is. Bothoz. Én meg a papád. Valami műsor tudtok? Átadhatnátok. Mindenki Mindenki egy mindenki. Kik vagytok? Szilárnékák. Mit tudtok? Semmit. Ki vagy? Mamám. Én megcsinálom. Mit akar? Hogy hívnak? Tudsz a Mexikóból. Gyere, kapsz egy készéket. Menjél vissza az. Nem hallunk semmit. Ja, vagy úgy, Na, mutatkozz el, milyen csapatban vagy? Milyen színű csapatban vagy? éretlen még. Jó kis pantomima. Látvány Pixi. Holnap jó lesz az ebéd. Taps? És ki vagy, mi vagy? Hát én vagyok aki az 50 éves fütyül. És más időben tudsz a fütyülésen kívül? Más időben a fütyülésen kívül tudsz el? Tegnap jobb volt a mikrofon. Csabi lemerítette tegnap a mikrofont. És mi vagy? Halál.
Félni kell tőled? Félni kell tőled? Igen. Vaska vagyok. Wow. Neve csapatom? Izé. Színpapok a macskák. Piros csapat. Igen. Mit hívnak? Macskát hívnak. Az írmos. Ha jól simogatják. Én Piroska vagyok, és a zöld csapat. Piroska a zöld csapat? Az hogy lehet? Hol van a patka? Nem mesél az ány. Nagyon hasonló, igen, igen. Mi van a kosarabban? Megisszul! Csak útközben ott ül a farkas. Nem félsz a farkas? Én gazdag vagyok a fehér csapatban. Szőke vagyok. Tipikus szőkenő. Valami a kosar? Szeretek shoppingolni. Az egész család, mi? Sok pénz kell mást összeénekelni. Én a vámpírné vagyok a fehér csapatból. Milyen vércsoport? Milyen orvosok van, milyen vércsoport, nem a neve érdekli. Milyen vércsoport, azt nem. Itán gyerekek! Gyertek, gyertek, menjünk. Stop! A szasistok legalább 100-an vannak. Alé, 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 ami elrepít. Alé, alé, alé. Velük tart Ákos, a síoktató is. A busz megérkezik. Mindenki igyekszik feljutni a buszra, de az agresszív német nyugdíjasok megpróbálják a szegény, visszafogott, antialkoholista szkose csapatot letaszítani a síbuszról. De jön Ákos, a helyzet hőse, aki a legtöbb helyet foglalja, gukkeres, nyugdíjas férfi és a feleségét, aki Mária von Dummer áslóknak hívnak, de eltávolítják a buszról. Stop! A csapat elindul, győzelmüket karaokéval ünneplik meg, a dal a nagyságű Mária von Dummer áslóknak és megkereseknek szól. Minket arra, hol még senki se jár. Nem fértek el, van már elég tengerész. Vigyél el, és mi nem tévessük el az irányt. Álomvilág, néhány hét választ el. A nap majd vezet, mindig követni kell. A tenger felől megtalálunk Indiát, de az se baj, hogyha felfedezzük Amerikát. Sárga! Maria! Sárga!
Stop! A gonosz pár rendkívüli ravassággal egy romlott túró Rudit csúsztat Ákos táskájába. Stop! A túró Rudit függő, elvonási tünetektől szenvedő emo hippi remegve figyeli Ákos táskáját, és csak az alkalomra lehet, hogy lenyúlhassa a vágyat. Mindig Kálmán megfeni a létét, és időközben elinduló Sase csapatot kezdi követni. Stop! A letörés után szándékosan elesik Ákos sorra előtt. Stop! Az oktató felsegíti, eközben az emo hippi észrevétlenül kicsempészi a túró Rudit, és azonnal felfalja. Are you okay? Fordnál fél? Őrülten ereszti a lécét a pincér irányába, ahol kibecsattam bele. Mária Itt a szasísokkal. Ákos, ott van már a sípályán? Nem, állítólag elvizett a letörésnél német nyugdíjasokat, és elvetik tőle a béretét. Pedig az a szabály, hogy a FIS-10-ben a letörésnél lassítani kell. Nem ismeri a FIS-10-et? De állítólag meg volt fentve, és be volt szólva a létre, és nem csúszott a jégkásra. De valójában volt benne egy-két pár pohár viszki. Hol van kis Peti? Itt vagyok. A nap zöldét jelenti. Nincsen meleged abban a kabátban? De van. Kicsik, többé kicsi is itt van? Igen. Mikor van a farsang a Sasa klubban? Szerdán, és én nem óhippi leszek. Jó, olyan éhi vagyok, ha valaki egy túró Rudia? Köszönöm. No, végre megérkeztünk. Akkor megint ismételjük át a FIS-10-et. Az első szabály az, hogy ha megy előtted valaki, és túl lassan megy, akkor lögd meg. A második szabály az, hogy előzés közben minél közelebb menj emberekhez. Ha megáll a felvonulóból le. Megáll a fel. A negyedik szabály, ha elfáradsz a sípályán, fekj minden közepére. Elmondta a saját. Várjon mielőtt. Közben dobáljuk a 6. szabály.
Hatodik szabály az az, hogy a tárgyilas és a csárkány és tárgyalom szalmaz. Hetedik szabály, hogy kíváncsi vagy a működő a fogályomhoz. Versenyére bújj bele. Nyolcadik szabálynál esésnél támaszkodj a fejedre, hogy ne sántulj. Ne sántulj. Szabály, ha valakinek kiütöd a lábát, minél gyorsabban húzz el. Tízes szabály, ha sietsz a pályán, akkor bújj át egy ellenőrző korlát alatt. Szent Királyi Csengel. Óvári Luca. Demeter Nóra. Demeter Rebeka. Szent Király Szabolcs. Kudar Szabolcs. Kudar Zsolt. Székely Balázs. Boga Bence. És én Boga Balázs. És most megkoronázzuk a síkirályokat. Maradj! Az én előadás. Nem úgy többek. Az igazi Eder Dudán játszik, vörös orcája messzire látszik. Az igazi Eder mindig lord, az igazi Eder vaxolt lécet hord. Messzire látszik, az igazi Eder mindig lord, az igazi Eder vaxolt lécet hord. Most figyelj! Most elkészítjük Ákos Sirécét Edemódra. Igen. Megfelelés. Vakszolás. Hókásáról. Jutalom. Tudorudi cigi, sör és csaj. És most, ugyanazt mondtam, cigi, csajok és sör.
lassulva, elismételjük a síz és 10 parancsolatát, vagyis a víz 10-et szasebb változatban. Első. Sízőben a láthatáron el kell ütni minden áron. Második. Sízni még nem igen tudunk, gyorshajtásért büntit kapunk. Nyomunkban a karabinieri, de nyugi-nyugi nem kell félni. A sízés olyan, mint a szavazás. Állandó nyomvonal választás. Jobbra megyünk, avagy balra, végül úgyis le leszünk Előzni lehet a fentről, lentről, jobbról, balról, mindenfelől. 5. Készülj jól fel, mielőtt pályára lépsz, nehogy egy emo hippi áldozata légy. Tilos megállni, még akkor is a pályán, ha valakinek vér folyik ki a száján. Ez vali előadás volt. 7. A pályán 10 sor után bármerre mész, a többiekre jöhet akár a dögvész. 8-as. Jelzés ide, jelzés oda, leszarom, mert nem ugrálom. Első segít, mindig nyújtsunk, de a hodeszkádba belerugunk. 10-es. A baleset komoly dolog, a segítséget meggondolod. Ha már nem mozog, hagyd magára, bízzál mindent az éjszakára. És ha észrevettétek volna, kimaradt a levelés! Letárj, hát azokból a szavakból, ami benne kellett legyen. Azért vannak a jó barátok, hogy a rég elvesztett álmot visszahozzák néked majd egy szép napon. Azért vannak a jó barátok, hogy az eltűnt boldogságot visszaidézzék egy fázós alkonyon. Az álmot meg nem álmodni, úgy sem tudod. Az érzés elhallgattatni, úgy sem tudod. Milliaid közszakor, úgy számít szürke por, és a perc hordja el. Azért vannak a jó barátok, hogy a rég elvesztett álmot visszahozzák néked majd egy szép napon. Azért vannak a jó barátok, hogy az eltűnt boldogságot visszaidézzék egy fázó